Nálad is rendszeresen előfordul hasi puffadás. Ne aggódj, ezzel az egészségügyi állapottal nem vagy egyedül. A legtöbb ember élete során legalább egyszer biztosan tapasztal puffadást. A puffadás során a has feszessé és teltté válik, amit általában a gyomor és bél között felgyülemlett gázok okoznak. Érthető, hogy ez nem egy kellemes állapot, így minél hamarabb szeretnénk megszabadulni a feszítő érzéstől. Ezek után jogosan merül fel a kérdés, hogy vajon létezik-e bármilyen megoldás, ami mérsékelheti a puffadást, és egyszerűen kivitelezhető akár az otthonunkban is. A jó hír az, hogy igen, és most ebben a videónkban bemutatjuk, hogy milyen egyszerű praktikák segíthetnek neked is enyhíteni a puffadás okozta kellemetlenségeket. Azonban mielőtt rátérnénk a jól bevált házi praktikákra, mindenképpen érdemes lehet megértenünk a puffadásunk okát. Az alábbi három probléma az esetek 90%-ában lefedi a puffadás kialakulásának okát. Legelsőként érdemes megemlítenünk az emésztési problémákat. A székrekedés, az ételallergia és intolerancia gyakran jár a puffadás érzésével. A lerakódott széklet környékén felhalmozódhatnak felesleges gázok, amelyek még inkább felerősíthetik a puffadás érzését. Második helyen megemlíthetünk bizonyos étkezési szokásokat. A szénsavas italok rendszeres fogyasztása vagy a túl sok só vagy cukor az étrendünkben szintén puffadási panaszokhoz vezethetnek. Végezetül a hormonális változások. Rengetegen tapasztalnak puffadást, illetve vízvisszatartást, amikor szervezetükben valamilyen hormonális változás megy végbe. Most, hogy tisztáztuk a puffadás kialakulásának leggyakoribb okait, ideje, hogy rátérjünk az 5 lehetséges házi praktikára, ami neked is segítségedre lehet a kellemetlen tünetek enyhítésében. Testmozgás. A fizikai aktivitás megmozgathatja a beleket, ami segíthet a felesleges gáz és széklet felszabadításában. A belek megfelelő átmozgatása különösen fontos, amikor székrekedés érzésével szembesülünk. Ezért is lehet egyszerű és nagyszerű megoldás a puffadás ellen egy kis testmozgás. Szinte bármi szóba jöhet. Séta, úszás, kocogás vagy valamilyen nagyobb intenzitású edzés. A lényeg, hogy a testünk minél több pozíciót vegyen fel a fizikai aktivitások során, aminek segítségével gyorsabban megszabadulhatunk a felesleges gázoktól. Jóga. Bizonyos jógapózok segíthetnek a testünket olyan állapotba helyezni, ahol a felesleges gázok könnyebben tudnak távozni. A gyermekpóz vagy a vidámbaba póz, illetve a különböző guggolási gyakorlatok a legtöbb esetben hatékonyan alkalmazhatók a puffadás ellen. Itt azonban fontos megemlítenünk, hogy amennyiben először próbálnád ki az említett jógapózokat, úgy mindenképpen javasoljuk szakember felkeresését, akinek segítségével hatásosan sajátíthatod el a jóga művészetét. Borsmenta. A különböző borsmenta teák és kapszulák szintén hasznosak lehetnek emésztési problémák esetében. A borsmenta alapvetően a bélizmok ellazításában tud fontos szerepet játszani, ami lehetővé teszi a széklet és a gázok könnyebb mozgását. Itt szintén fontos megemlítenünk, hogy a borsmenta kapszulák és teák alkalmazásánál minden esetben kövesd a betegtájékoztatót, illetve a javasolt adagolási mennyiséget. Továbbá, amennyiben gyomorégésre vagy hajlamos, úgy a borsmenta használata semmiképpen sem ajánlott számodra. Ellenkező esetben azonban szinte bármelyik gyógyszertárban és drogériában megtalálod, mivel nem vényköteles készítmény. Hasi masszázs. A has felületén végzett masszázs kitűnő módszer lehet a puffadás otthoni kezelésére. Különösen hatékony az a masszázs, amely követi a vastagbél útvonalát. Ezt egyszerűen úgy érheted el, ha a kezeidet a jobb csípőcsontod felé helyezed, és finoman, körkörös mozdulatokkal elkezded masszírozni a hasad felszínét, miközben a jobb bordád irányába haladsz. Folytasd gyengéden a masszást, majd haladj tovább a has felső szakaszára a bal bordáid irányába. Utolsó lépésként pedig fejezd be a gyakorlatot a bal csípőcsontot felé haladva. Szükség esetén bátran megismételheted az említett lépéseket 2-3 alkalommal is. Azonban fontos megemlíteni, hogy ha bármilyen fájdalmat érzel, akkor azonnal hagyd abba ezt a hasi masszást. Meleg fürdő. Néha a legegyszerűbb ötletek fogják a legjobb eredményeket hozni, és ez akár a puffadás tüneteinek enyhítésénél is elmondható. Ehhez nincs más dolgod, csupán engedj egy kád meleg vizet, és próbálj meg kikapcsolni. A meleg víz segíti a fájó has megkönnyebbülését, a relaxáció pedig csökkentheti a stressz szinted, ami lehetővé teszi a bélrendszer hatékonyabb működését. Végezetül elmondhatjuk, hogy amennyiben rendszeresen szembesülsz a puffadás okozta problémákkal, akkor célszerű lehet nagyobb horderejű változtatásokat is beiktatni az életedbe, annak érdekében, hogy a tünetek ritkábban jelentkezzenek.
Az alábbi ötletek mindegyike jelentősen hozzájárulhat a puffadás kialakulásának mérsékléséhez. Fogyasz rendszeresen rostban gazdag ételeket. Kerüld a szénsavas italok fogyasztását. Amennyiben sokat rágózol, úgy próbáld csökkenteni annak gyakoriságát. Figyelj oda a rendszeres testmozgásra. Akár napi 30 perc séta is csodákra lehet képes. Végezetül próbáld korlátozni a sóban gazdag ételek fogyasztását. Összegzésként elmondhatjuk, hogy több jól bevált házi praktika is létezik, ami hatékonyan enyhítheti a puffadás okozta kellemetlen tüneteket. Egy könnyed séta vagy hasi masszázs, esetleg egy meleg relaxáló fürdő szinte azonnal a segítségünkre lehet, ha puffadással szembesülünk. Azonban, ha rendszeresen előfordul esetedben a puffadás állapota, úgy mindenképpen érdemes lehet életmódbeli változtatásokon is elgondolkodnod. Videónk végéhez érkeztünk, és ha tetszett, amit láttál, hallottál, akkor kérlek iratkozz fel csatornánkra, lájkold videónkat, és bátran oszd meg barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!